Ez az első ütem, ez a Vecsési úttól Pest Imre határáig, a Széchenyi út és a Pesti út, illetve a csomóponttól, a sportpálya csomópontjától az Ady Endre utca a Deák Ferenc utcáig. Ez teljes szélességében fel lesz marva, illetve az összes buszmegálló bazalt betonosra lesz megépítve, és az a helyzet, hogy majd folytatjuk, újra kell pályázni a maradék összegre, és ez az első elképzeléseink szerint, ha sikerül, akkor a Deák Ferenc utcát fogjuk folytatni, tehát bezárunk egy ilyen, ahol a buszok járnak, igazából azok az utak lesznek felújítva. Több helyen át kell helyezni úgymond a buszmegállókat, és ez mekkora kényelmetlenséget okoz? Hát, mint minden építkezés, én azt gondolom, kényelmetlenséget okoz, de utána, ha ezt átadjuk, akkor ez egy szép megjelenési út lesz, hiszen mindkét oldalon a járdák is meg lesznek újítva, a szikasztóárkok meg lesznek építve, reményeinkhez képest fákat is fogunk még ültetni, úgyhogy ez augusztus végére mutatja majd a képét, nyilván addig lesznek kellemetlenségek, hiszen az egész utat föl kell marni, ez közel 800 köbméter mart aszfaltot is jelent, le kell aszfaltozni, fel kell festeni, tehát én azt gondolom, hogy ahhoz, hogy megszépüljön a város, vagy felújuljon ez az útszakasz, ahhoz mindannyiunknak valamilyen áldozatot kell hozni. Kicsit kényelmetlen, de azután jó lesz. Ezen az útszakaszon a víz főnyomó csövet kicseréltük, 300-as és 160-as csövek voltak, azért, hogy a későbbiekben ne kelljen kicserélni. Szeretném még azt is elmondani, hogy a csőhálózat is ki van cserélve, 2,5 kilométer hosszan. Ez azért lett kicserélve, eredetileg is műanyag cső van, de tokos cső, és ezekre a tokos csövekre golyós csapokkal csatlakoztak rá, ez 1989 körül készült el. Nyilván ezek a golyós csapok megadták magukat, ezeket másút lehet cserélni, de itt a vízmű úgy döntött, hogy hegesztett csőrendszerre lesz kicserélve, ez is megtörtént, és most kezdődik a helyreállítás, tehát itt minden augusztus végére teljesen helyre fog állni. Mondhatjuk azt, hogy például a Széchenyi utca egy elég forgalmas utca, fog esetleg maga az útburkolat egy picit szélesedni, vagy megmarad az eredeti nyomvonal? Hát nem fog szélesedni, mert ez megfelel a szabványoknak, nem kell szélesebb legyen, tehát az eredeti nyomvonal lesz megépítve. Az eltereléseket azt hogyan tudják majd esetleg megoldani, hiszen azért lesznek szakaszok, amikor le kell zárni az út egyik felét, másik felét, ezt hogyan oldják majd meg? Hát ezt szakaszosan lesz lezárva, lámpával fogják irányítani a forgalmat, ez a kivitelező dolga, erre készült egy forgalomtechnikai terv. Azt is meg kell, hogy mondjam, hogy körülbelül 1 hónap volt, 1,5 hónap még felkészültek arra, hogy a buszmegállók hogy legyenek fölmarva, egymástól eltolva, hiszen ennek kell egy 2-3 hét, amíg köt a beton, hogy azután a busz rámenjen, tehát elég komoly logisztikát igényelt ez a dolog, hogy ne akadályozzuk a forgalmat, lehessen rajta menni, tehát nem volt ez olyan egyszerű. Például a Vecsési út és a Széchenyi utca kereszteződésében lámpás keresztezés lesz majd egy 2 hétig vagy 3 hétig például. És hát, mint mondottam, ugye most június eleje van, augusztus végére fog elkészülni teljes szélességében ez az út a buszmegállókkal együtt. Én arra kérek mindenkit, hogy türelemmel legyen, hiszen én azt gondolom, hogy utána nagyon hamar el fogjuk felejteni, hogy ez az úthálózat fel volt túrva, mert mindannyiunk javát fogja szolgálni. A TOP Plus 1.2.3/21 PT1 2024 0098-as számú pályázat lehetőséget teremt a város legforgalmasabb belterületi útjainak átfogó felújítására. A projekt célja, hogy biztonságosabbá, kényelmesebbé és fenntarthatóbbá tegye a helyi közlekedést. Felhívjuk a lakosság figyelmét, hogy a munkavégzés ideje alatt különös figyelemmel közlekedjenek az adott útszakaszokon, és amennyiben lehetséges, választanak más útvonalat, hogy minél kisebb mértékű forgalom terhelje a területet. A projektről bővebb információ a www.gyár.hu/pályázatok oldalon olvasható. A projekt a Széchenyi Terv Plus program keretében valósul meg.